Elhangzott Zempényi megnyilatkozás és az azt következtetés. Hát ez egy, úgy érzem, hogy ez tudatos félrevezetése a dolgoknak, kicsavarás részigazságoknak, mert természetesen, hogyha ezeket a dolgokat szóról-szóra veszük, akkor gyakorlatilag szavanként lebontva ezek lehet, hogy van valamiféle igazságtartalma, de az egész tulajdonképpen nem erről szólt, és ez nem igaz. Ugye a summázat az is a felvetés, hogy Szicsi Tamás verte a tanítványait, és egyfajta sejtelmes megnyilatkozás, hogy nagyon nehezen fejezem ki magam, tehát hogy bizalmas kapcsolatot akart velük kiépíteni, kialakítani, vagy visszaélt a edzői mi voltával. Hát az, hogy időnként kaptunk egy-egy fülest, vagy esetleg egyszer-egyszer a fenekünkre verte, senki nem tagadja. Én úgy érzem, hogy ennek mindig helye volt, soha nem láttam, vagy nem éreztem azt, hogy esetleg ebben visszaélt volna. Az ilyen jutalmazások, vagy esetleg ezek a fürdőnadrág átadás, ez több helyen is hibás. Az első hiba az, hogy nem 6-8 éves gyerekeknek soha se adott ilyen nadrágokat. Másik pedig az, hogy ez valóban egy jutalom volt. Annak idején nekünk, miután köppenyünk nem volt, nekünk úgynevezett köppenyszinteket. András, hadd szóljuk közben, tehát itt ez nem erről szólt, itt arról szólt, hogy egyesével kellett bemenni, és azt a fajta érzelmet váltotta ki az ott elhangzott megfogalmazás, mintha a fiatal embereknek le kellett volna vetkőzni, aztán ki tudja, mi történt, míg megkapatták a gatyát. Hát ahhoz, hogy fölvegyen egy nadrágot, nyilván le kell vetkőzni, tehát mondjuk ez különösebben nem probléma. Nekünk is egyenként mentünk be, mert egyenként értük el azokat a szinteket, amiket a Veraszta Zoli annak idején a Csikány Jóska köpenyét kapta meg, és hát óriási élmény volt az neki, hogy bement és leszett ezt. Szóval nem azért kellett levetkőzni, hogy lássa. Nem azért kellett. Hát mondjuk ki. És elmondom még egy érdekes dolgot, tehát amennyiben ez érdekes, de hát mindenképpen bizonyíték. Én 1965-ben kezdtem úszni, 69-től kezdve jártuk a világot 1980-ig. Megszámlálhatatlan edzőtáborra, megszámlálhatatlan helyen versenyen voltam vele egy szobába, én voltam vele mindig vele egy szobába, és milliószor csinált ezeket a legyúrásokat verseny előtt. Ezek bemasszírozása különböző ilyen folyadékoknak, amitől az ember jobban tud úszni. Soha egyszer sem éreztem azt, hogy eltévedt volna a keze, vagy valamilyen módon, esetleg egy kicsit úgy éreztem, hogy na hát mi ez? Egy, kettő, ez alatt az idő alatt, amíg egy szobában voltam, se telefonok, se nők, se férfiak, egyszerűen nem lehetett érezni, már pedig lehetséges, hogy amikor az ember kicsi, akkor nem figyel oda. De hát 1980-ban, hát én már 24 éves voltam, hát akkor már nyilván az ember ezekre azért csak kezd felfigyelni, hogyha ilyen valami. Soha egyetlen egyszer sem volt ilyen. Te mondtad, hogy ha valaminek betege volt, az az úszás, tehát nem ferde hajlamú. Háromszoros világbajnok szavait hallottuk, Verasztó Zoli ül mellette, csak egyszeres világbajnok és Európa bajnok, ezt persze játékosan mondom. Hát szomorú is vagyok ezért, hogy csak egyszeres. Igen, de te tapasztaltál bármi olyat, amely alátámasztja az aktákban elhangzottakat? Hát én nekem erről az egészre az jutott eszembe, hogy két részre bontva. Az egyik a verés, nem verés című dolog. Én, hogyha az apám megütött, azt hiszem életemben egyszer fordult elő, nem hinném, hogy megharagudnék rá. Na most én, mivel hogy Szécsi Tamásra több időt töltöttem, mint az apámmal, hogy elvert a fenekemet, biztos nem tetszett, de ettől az, amit itt elhangzott, hogy valahogy úgy volt megfordulva, hogy két méteres vagy 1,90-es fiatal emberek megtörten, meg nem tudom, szóval valami ilyesmi megfogalmazás van ettől a verésektől, meg itt szegény Virág Gábor volt emlegetve. Hát, arról az jutott eszembe, hogy nem hinném, hogy az úr, aki egyáltalán nyilatkozott is, meg aki nyilatkozatot kérte, nem hiszem, hogy meg kell, hogy védje a virágábort, sem testileg, sem szellemileg. Másodszor meg én nem hinném, hogy ebben a társaságban bárki elnyomott, lelkileg szegény, lelkileg tönkrement, és a verésbe belerokkant ember lenne. Hát legalábbis én nem tartom magamat annak. Azt fogalmazott meg, hogy valami tüdő nevű gyakorlat volt, hogy víz alá kellett nyomni az urat, itt ezt szóval a következő három vagy megfulladt, vagy nem, és nem verte, hanem agyonverte. Tehát itt az a kérdés. Hát szóval, én azt hiszem, hogy itt a többiek, akik főleg az idősebbek abszolút tanúsíthatják, hogy én voltam az aktív ellenzék egész életem során, folyamán, amit a Szécsi Tamásra töltöttem. Ha valaki legtöbbször összetűzésbe került vele, mondhatnám azt, hogy én voltam. Ennek ellenére azt mondom, hogy ha minden igaz, összeszámolva én nekem egyszer háromszor verte meg a fenekemet. Most, hogyha ez a, azt mondja, eltöltött vele 20 év, most, hogyha ez olyan sok volt, mint apától, akkor borzasztóan nagyon lettem verve. És kokit nem kaptál ezzel a víz elcsavaróval, de hát ezzel nem is szerszámmal? Hát nem is, milyen szerszámmal? Ez az a kulcs, vagy mire volt szó? Igen. Hát én nem hinném, hogy a Szécsi Tamásnak, hogyha én 12 éves voltam, amennyire ismerem a termetét, méreteit, olyan kokira volt szüksége, hogy kulcs kellett hozzá. Ha kokit akart adni, lehet, hogy adott. Na most
Én a gyerekem, hát van kettő belőle, van egy lányom, meg egy fiam. Az életemben nem bántottam, de kokit maradtam neki, nevelői célzattal, tessék, kedveskedésből, vagy bármiből, szóval nincsen, nem ugyanarról beszélgetünk. Az a hatás egyébként kérdez... egy esetre tisztán emlékszem, és ez egy nagyon lényegi kérdés, kettőt is elmondanék, ha van rá idő. Az egyik az az volt, amikor ezt a Somosi által emlegetett gumislag című dolog. Széchy Tamás, azt hiszem 20-valahány éve vagy 30 éve van ebben a, ezen a pályán, 34. Gyakorlatilag soha senki nem sérült meg nála az uszodában. Nem úgy, mint sajnos X esetben megfulladt, meg egyebek. Hozzátéve azt, hogy én emléképeim között van olyan, amikor 40-50-en voltunk az uszodában, még azt is megengedte, hogy fogózzunk, focizzunk, bármit, de sosem volt sérülés. Ebben szemben abszolút tiltotta azt a dolgot, hogy valaki akkor, főleg 14 éves korunkig bemenjen a medencébe, amíg ő nem volt ott. Most ez az ominózus slag dolog, amit itt emlegetve volt, ez a meleg vizet úgy csináltuk, hogy a fűtőtestbe ki volt hozva egy rendes gumislag. Egyik szombat reggel, ha minden igaz, akkor a Sudár Attila hozott egy stoppert. Ebben nem vagyok biztos, hogy ő volt a, hogy a Sudár volt, de azt hiszem, hogy ő volt. Délután és másnap verseny volt. Valamint a Széchy nem volt bent az uszodába. Teljes fölbuzdulással, biztos a Csaba volt a fölbújtó, de nem biztos, csak lehet. Bevetettük magunkat a vízbe, és elkezdtünk versenyezni. Erre bejött, és hát rögtön számon kérte a következő sorrendbe. Egy. Ki engedett be benneteket a vízbe? Jogos? Jogos. Ott volt 30 gyerek, bármelyik összetöri magát, ő a felelős, pedig ő azt mondta, hogy üljünk le. Kettő. Mindenki tudja, hogy délután versenye van, ki az az őrült, akinek eszibe jut, hogy itt időre ússzon. És akkor ezek után tényleg voltunk 10-valahány az idősebbeket, mindenkinek a fenekire vert a slaggal. A következő héten nem jött az edzésre. Nem igazán értettem. A végeredmény a következő volt, hogy miért nem jött. Teljes traumát okozott neki, ennek a szadista embernek, aki minket agyonvert, hogy nem mérte föl, bár mindig tudatosan próbált cselekedni, hogy visszahajlik a slagnak a vége. Nem tudom, hogy érted, amit mondok. Ráütött egy ekkorát a fenekünkre, de a slag ugye a vége sokkal gyorsabb, fizikát ugye talán egy-ketten tanultak még, és az, hogy visszahajlott a combunkon, mindegyikünkön meglátszott. Most ez egy hétig traumát okozott neki, hogy ezt magával meg tudja tárgyalni. Dr. Hargitai, Dr. Verraszt után Dr. Sóst kérem. Széchyről ismert, tudott, hogy ütötte a tanítványait. A végén még azt fogjátok bebizonyítani, hogy ez direkt jó volt? Még visszaemlékszel, volt az a vacsora Siposban, amikor a 60, akkor 69-es több világverseny érmese ott voltunk, és mindenféle indoklás nélkül, ezt rengeteg kamera fölvette, rádió, újságírók ott voltak, az öreg előlépett, és mindenkit megkövetett, akit valaha megvert. Tehát ez számomra azt jelentette, és így rendjén is voltunk, én ott befejeztem egy életre ezt a témát magamban, hogy ő is érzi úgy, hogy hibázott néha, tehát nem mindig akkor vert meg, amikor kellett, vagy többször is esetleg a mai felfogásában nem kéne. Tehát én ezt az a részre helyére tettem, most keresetnek rengeteg olyan esetet, ami nyilván nem volt való, ezt ő is el fogja ismerni, és én ezért álltam a médiának ebben rendelkezésére, ez teljesen nyilvánvaló. Hát egy zárkózott ember volt mindenkor. Elmondtam egy újságban, és soha nem láttuk nővel, nem láttuk férfivel se. Zá, a Hares is elmondta, vele volt egy szobában, hát valami jelét kellett volna tapasztalnia. Kívül állok bizonyos megnyilatkozásból, ebből, abból, belemagyarázhatnak, amit akarnak. Én erre azt tudom mondani, hogy én senkinek a magánéletével nem foglalkoztam és nem foglalkozok, nyilvánosan pláne nem teszem, úgyhogy én ettől a résztől elzárkózom magam. Abba hajlandó voltam nyilatkozni a burkolt váddal kapcsolatban, ami engem érint, hogy engem semmiféle inzultus vagy molesztálás vele kapcsolatban nem ért, és én ennyit tudok ezt hozzátenni. Most nyitok, bárkit ért inzultus Széchy Tamás részéről? Persze ezt nagyon nehéz azt mondani, hogy igen, engem ért, és én légyotton voltam valakivel. Nekünk még ilyen se volt, hogy ilyen fürdőnadrágosztás, mert tényleg ez akkor unikumnak számított szintén, hogy egy-egy fürdőnadrágot kiosztott, mi már úgy kapjuk meg a szponzorok által, úgyhogy nem is egyet, hanem többet is versenyen. Tehát nem meg kellett bemenni vetkőzni, és hogy kapjátok. És megvan, hogy mekkora kell, és már úgy sorozatban gyártják ezek a dolgokat, tehát én már ilyenek se. Maradjon még Attilánál, bocsánat, mert ha és valakivel összehozták Széchy Tamást, az te voltál, nem tudom, hogy ezt tudod-e. Tehát úgy mondták, hogy Zemplény úr Rózsával lakik, Széchy Tamás szemével. Mi történt ott a szobában? Persze nem tudtam nem észrevenni. Tamás bácsi engem ugyanúgy, mint
Harestől kezdve a nagy versenyző itt nagyon közel állt hozzá szerintem. Engem is ugyanúgy szeretett, és olimpiai bajnokot csinált belőlem. És ez a maximális bizalom kellett. Most tudatosan betevve, mit jelent, hogy ugyanúgy szeretett? Hogy szeretett? Hát jobban, mint az édesapám, én is többet töltöttem vele, mint a családommal, mint a nevelőedzőmmel. De nem ért hozzád? Nem. Hát ezt most bizonyítani kell, vagy... Nem, csak ez felmerült, hát ez kihallatszott abban a riportban. Egy kicsit a magam részéről egy picit méltánytalannak érzem ezt az egész történetet, igen, mert az Emplényinek ez egy utolsó visszaköpése, hogy engedjék meg, hogy ezt így mondjam, egy utolsó visszaköpése a sírjából. Vladár Sándor olimpiai bajnokot halljuk. Doktor Vladár. Hogy tudnélik bevetette ezt a köztudatba, nyilván számolt ezzel, mindig is egy nagy taktikus volt, egy rendkívüli képességekkel megáldott ember, és meghalt, és most a halála után néhány héttel téma lett az, amit ő egy 3 perces interjúban elmondott az RTL-nek. Tehát a magam részéről még arra sem tartanám érdemesnek, hogy egyáltalán erről a témáról beszéljünk, mert... Most hosszabban beszélt, csak 3 percet adtak most le legutóbb, és hagyott egy levelet is, amelyet Bárdos András műsorvezető, aki nagyon tisztelek kollégánk, itt dolgozott, és tényleg egy rendkívül korrekt műsorvezető, felkészült ember, azt mondta, hogy ebben olyan undorító dolgok voltak leírva, amit ő maga viszonyog, hogy ezt felolvasson, és felemelt egy szakértői véleményt, amely igazolja, hogy ez Széchy Tamás kezeírása. Hogy került hozzá? Lopta az egész. Az volt a feladat a hosszú időn keresztül, hogy embereket megtévesszen, és különböző hamis papírokkal több milliót, vagy több száz milliót kicsalt emberekből. Hát mennyiből áll leírni egy bármilyen, egy bármilyen levelet? Elevezőleg kapott az öregtől levelet. Senki nem kapott. Mit írt le abba a levélbe? Miért írt volna egyáltalán az Emplényinek az öreg valamilyen levelet? De András, hogyha írt neki levelet, tisztázzuk, és egyáltalán akkor az Emplényinek írta. Most, amíg az Emplényi adott a Bárdos úrnak, akkor sem hinném, hogy a Széchy megkérdése nélkül erről bármit lehet. Ez egy egyéni, én írok a Zubornak egy levelet, mondjuk, mert ő most itt velem szembe ül, és abszolút baráti hangon elmondom neki, hogy milyen csúnyán néz ki. Ebben vitatkozik veled, bár ebben ilyen obszén megközelítésben, ha ez igaz, mindegy, hogy hogy adta, akkor igen, is végül is Széchy Tamás minősít. Én úgy gondolom, hogy én... Az a kérdés, hogy igaz-e vagy sem? Nem igaz. Figyelj, hát ki igaz. Tudja bizonyítani. Egyrészt nem is tudjuk, hogy mi van a levélben. Tudjuk, mi van benne. Nem látta senki ezt a levelet, és elképzelni sem tudjuk. De a riportot láttátok? Igen. Láttuk. És arról mi a véleményetek? Abszolút beállított riport volt. Nem azt, hogy beállított. Dehogyis nem. Most azt mondta, hogy 17... kell bizonyítanunk, hogy mi nem vagyunk buzik, mi nem vagyunk pedofilok, az öreg se az, és ezt azért, mert azt állította egy nemzetközi hazudozó. Hát egyszerűen nevetséges. Jó, az egész. Hát a becsület kiáll, és azt mondja, hogy én becsületes vagyok a hazugsággal szemben. Hát egyszerűen őrülök. Hát a Sanyinak igaza van, hogy ezen nincs is mit beszélni igazán. Hát szóval mi nekünk ezt tulajdonképpen tudomásul se szabadna venni, talán azt kell, hogy mondjam. És ez úgy eléggé borzalmas, hogy mi érzelmi okok miatt vállaljuk ezt egyáltalán fel. Most a másik, hogy ő megemlített, hogy 17 emberrel beszélt. Hát egyedül egy ember beszél azon a műsoron, ez a Somosi József. Minden tiszteletem, nagyon jó baráti. Még maradjunk a Soma előtt egy mondat erejéig ennél a levélnél. Tehát ott van egy szakértői vélemény is, amely azt igazolja, hogy a Széchy Tamás írta. Gondoljátok, hogy olyan profi hamisítás, hogy a szakértőt is megtévesztette? Én gondolom. Megtévesztette az egész világot, mert a bankot nem tévesztette meg, aki kiadta neki a pénzt. Hát azt is megtévesztette, de tovább megyek. Most, hogy köztudott vagy nem köztudott, de egy bizonyos körben azt mondják, hogy az Emplényi az professzionális hírszerző volt. Magyarul kém. Az egész életét azzal töltötte el, hogy beépült különböző helyekre, és ott úgy tudott manipulálni embereket, hogy közben megfedve fedve volt. Illetve gyakorlatilag nem fedte fel magát. Miért tudta volna ezt megcsinálni? Magyarul abban azt olvastam, hogy azon túl, hogy kiadta magát püspöknek, Vatikán püspökének, és ezt eljátszottak, tehát meghamisította a tényeket. Izraelben gyémántot árult, amiről kiderült, hogy üveggolyó. És nem, hogy gyémántot árult, úgy tudom, hogy még ő is csiszolta. Azért ezek kell azért tudni hozzá. Most ez, hogy a püspököt, tehát katolikus püspöknek kiadja magát zsidó létére, azért ez is egy kunst szerintem. Nem semmi. Ezek valóban így vannak. Hát most gondoljátok bele. Én meg fordítva hallottam, hogy zsidónak adta ki magát katolikus létére, és ez még nagyobb. Az meg még nagyobb. De most gondoljátok ebbe bele, hát akkor miért ne tudna meghamisítani egy ilyen ember, aki az évtizedeken keresztül végigvezetett nem csak most a magyar úszósportot, hanem szerintem sok más, mert az izraelieket is, meg a svédeket is, meg mindenkit.